Dzsungel Jack. Magyar hangok: Szűcs Sándor, Andai Kati, Bíró Anikó, Halász Aranka, Szabó Ottó. Magyar szöveg: Kozák Ágnes, hangmérnök Hegede Béla, szinkronrendező Tomasevic Zorka. A szinkront a Digitál Szinkron Stúdió készítette, produkciós vezető Rozgonyi Gábor, forgalmazza a Premier International. A forgatókönyvet írta Flemming Quistmöller, zenéjét szerezte Anders Koppel. Egy kalandos történet a távoli dzsungel mélyén kezdődik. A dzsungel mélyén, ahol hősünk a világ legeslegritkább állatkája él. Oli, wow! Dzsungel Jack és a majmok szikizák, oli, wow, wow! Oh yeah! Szálljon a becske és a fakat ragad meg, oli, wow! Mi vagyunk a legügyesebb és a legeslegeszesebb, legügyesebb állatok a dzsungelban! Oli, wow! Mert a téved kapcsolj, neves, ha, oli, wow! Dzsungel Jack és a majmok szikizák, oli, wow, wow! Oh yeah! Szálljon a becske és a fakat ragad meg, oli, wow! Mi vagyunk a legügyesebb és a legeslegeszesebb, legügyesebb állatok a dzsungelban! Oli, wow! Mert a téved kapcsolj, neves, ha, oli, wow! Dzsungel Jack és a majmok szikizák, oli, wow, wow! Oh yeah! Szálljon a becske és a fakat ragad meg, oli, wow! Mi vagyunk a legügyesebb és a legeslegeszesebb, legügyesebb állatok a dzsungelban! Hát nem megígérted? Szenvedő szívem kínját enyhítendő, ritka vadon élő háziállatot szerzel nekem, ki öreg napjaimra támaszom lend. De mivel szúrát ki könnyező szemem? Egy pár ostoba papagáj, egy undok varangy és egy tehetetlen teknőc. Hát hogy büszkélkedhetnék velük az úri társaságban? Drága barátom, petróleumsejk ritka szép tollú büszke röptű solymával kérkedik. Burduk Maharadzsa fehér elefánton bábáskodik. És Michael Saxon is irigyek hadát vonza ezüst pumájával és a mókás csippázaival. De mi van nekem? Mivel vágjak fel én? Semmivel!
Ki innen, foszlattallú, görbecsőrű banda! Elvelette, undokszagú zöldség! Ne is lássalak, te tohonyadög! Ritka állatot akarok. A legritkábbat a földön. Vagy még nem említettem volna? Pici, puha, pumaszerű szőrmókot. Vigyázz, öregem! Kisfiam, meghaltál! Még hogy így. Ellenkezőleg éppen táplálkozni készültem. Meggondolatlan lépés lenne, ha nem sértelek-e meg kifejezéssel, barátom. Ugyanis halálosan mérgező vagyok. Először rémesen megcsikordul a gyomrod, majd a szemeid kezdenek jójózni, és ez még nem elég, nyelvedre csinos csomót kötnek a görcsök. Végül minden elsötétül. Bizony, kinyitfansz, barátocskám, méghozzá örökre. Ezt most biztos csak kitalálod. Ha akarod, megmutatom, hogyan spriccelek bénító mérget a szemed közé. Nem, köszönöm. Sietek, talán majd legközelebb. Huli, huli, há! Ritka házi állatot akarok. Egy icipici ölbe valót. De Isabella, már vettem. Vettél? Egy igazán ritka állatot nem lehet pénzért megvenni. Amit boltban árulnak, az mitől lenne ritka? Ó, miért vagy ilyen kegyetlen hozzám? Szegény Isabellát hoz. Vettem neked egy indiánt. Egy randa indiánból. Sosem lesz cuki házi cicus. Mit vétettem, hogy így gonosz tréfát űzöl vele? Én nem így értettem. Keszekusza nagyfőnök a ritka állatok szakértője. Neki ígértem a Walkment. Ha kerít neked végre egy ritka állatot. Na de hogy néz ki? Ritka állat. Vaku, vaku. Vaku szép. Vaku setten. Vaku assan. Oik, oik. Vaku, vaku. Nem kell. Nix vaku vaku. Zim, zati, csasi. Én egy cuki kis állatot kérek, köszönöm. Cuki. Aha. Jacska. Igen, ez jó lesz. Mi az? Jacska, hula hopp. Ébresztő! Te lüke! Elegem van belőletek! Lemegyek úszni a folyóra, és nagyon valószínű, hogy vissza se jövök többet. Viszlát!
Már is. Bevonom ezt a helyet. Jaj, milyen édes! Tökéletes alany a legújabb filmemnek. A szépség és a pici szőrmók. Démoni gonoszok rabul ejtenek. De én kiszabadítlak, és örök barátság szövődik kettőnk közt. Faj! Mi ez a finnyás fintor? Puszikát, na rajta. Fogd meg! Elszaladt! Mi volt ez? Attól Jack volt az? Ott van! Elfogni! Gyere csak ide! Most már! Az enyém! Állj! Megállni! Jaj, ne! Ó, még megfulladt nekem, pedig mennyire szerettem ezt a cuki kis állatot.